Városunkban is visszatértek a pályára a focisták, így az NB3-as Egerese labdarúgói is elkezdték a felkészülést a 2020-21-es szezonra. A tréningek mellett a nyári időszakban több edzőmérkőzés is vár a sportolókra. Az első találkozót a szintén NB3-as Gyöngyös csapata ellen játszották vendégként, ami 2-2-es döntetlennel zárult. Július 8-án pedig hosszú idő után ismét a Szent Marjai Tibor városi stadionban szurkolhattak a nézők, ahol a Jász-Nagykun Szolnok megyei első osztály bajnokát, a Tiszafüred csapatát fogadták az egriek. A találkozót a hazaiak nyerték 4-0-ra. A mérkőzésen a 4 új Egerbe igazoló játékos közül a legeredményesebb Boros Gábor volt, akinek 2 gólt köszönhetett a csapat. Diózsérbe lejárt a szerződésem, aztán szempont volt, hogy egy olyan csapatba kerüljek, amely minden meccsen dominál, illetve támadó focit játszik, ezért döntöttem az Egermet, illetve Szilibánál volt edzőm egy 3 éven keresztül, úgyhogy ő is nagyban befolyásolta ezt. Az egriek vezetőedzője elmondta, elégedett mind a csapat eddigi eredményeivel, mind pedig az edzésekkel. A legfontosabb az, hogy az első bajnokira legyünk olyan állapotban, hogy ott győztesen tudjuk elhagyni a pályát. Ez a célunk most, hogy az első bajnokira jól felkészüljünk. A játékosok nagyszerűen dolgoznak, kemény munkát végeznek el hétközben. A mérkőzéseken pedig sok olyan dolgot láttunk tőlük viszont, amit hétközben gyakoroltunk, és ami esetleg nem működik még tökéletesen, azt megpróbáljuk javítani. A következő edzőmérkőzésen az NB2 11. helyén végzett Buda Őrs SC együttesét fogadja az Egerese, július 11-én szombaton 11 órától a Szent Marjai Tibor városi stadionban. Emellett a nyári felkészülési programban szerepel még 2 találkozó, egy a szintén NB3-as Mezőköves Zsúri második csapata és a harmadik kerületi TV-je együttese ellen.